nem tudja, ha Egerre esik, beteheti a Szent Koronát a kamarájába. Ha Egerre elesik, nem állhat meg sem Miskolc, sem Kassa. De Eger nem esett el, és Eger nem fog elesni. Hálásan köszönöm az egriek megemelegedett bizalmát tavaly július 9-én, amikor a Fidesz nevű állampárt és mi is 37%-ot értünk el, és ma már mindenki tudja Egerben, hogy a legerősebb politikai közösség itt is, mint az országban a Tisza párt. Köszönöm szépen az egrieknek! És ha már ennyi uniós zászlót is látok a magyar zászlók között, akkor hadd kezdjem azzal, hogy a Nemzet hangja című elnevezésű népszavazási kezdeményezésünk, a 12-21 kérdés egyik legfontosabbika, amire választ várunk minden magyar embertől, pártállásra való tekintet nélkül, előítélet nélkül, hogy kimondjuk, hogy megüzenjük ennek a korrupt, aljas, bukott hatalomnak, hogy bármit is tesznek, bármilyen gyűlöletpropagandát is folytatnak. A mi hazánk helyét már Szent István kijelölte, és utána a Hunyadi, Károly Róbert, Nagy Lajos, Rákócziak, a 48-asok és az 56-osok. Ők mehetnek a Türk-tanácshoz, mehetnek az urálon túlra, de mi itten maradunk. Magyarország helye Európában volt, van és lesz. Örülök, hogy újra itt lehetek az önök csodás városotokban. Egy csodaszép emlék számunkra a tavaszi országjárás során az a történelmi emlékúra, amit együtt tehettünk meg, és ez a csodálatos este itt nálatok. És még egyszer köszönöm, hogy itt lehet nálatok a Tisza pártnak a központja, bár a propagandában az itt jelenlévő propagandistáknál egy lángosozóként tüntetik föl. Meg tudom erősíteni, hogy fantasztikus lángos van, de ez nem az. Köszönöm Szabó Attilát és a Tisza egykori elnökét és örökös tiszteleteli elnökét, és minden egri, és persze elsősorban az állatok elgívőket. Hagyszoljanak a ma is, talán ma van a legnagyobb szükség Zrínyi Ilonákra, Szent Margit hercegnőkre, Teleki Blankákra, Rusztik Terézekre és igen, bátor egri magyar nőkre. Hölgyeim, asszonyok, segítsetek, hogy segíthessünk, gyertek velünk, törjük át együtt a nőket korlátozó üveglapon, törjük le együtt azokat a problémákat, amelyek benneteket sújtanak. Harcoljunk együtt, hogy megszűnjön a nők és a férfiak közötti bérszakadék, hogy legyen újra szabad orvos és bábaválasztás, hogy visszamehessetek dolgozni, ahonnan eljöttetek, amikor szülni mentetek, és hogy valóban minden feltétel adott legyen ahhoz, hogy a fiatalok, a fiatal hölgyek szeressenek, akarjanak gyereket vállalni. Hölgyeim, gyertek velünk, segítsetek, hogy segíthessünk, és köszönöm, hogy most itt vagytok. Mivel rengeteg fiatal van, hadd szóljak hozzátok is egy pár szó. Először is köszönjük, hogy itt vagytok, hogy nem féltek, hogy bátrak vagytok. De, ami még fontosabb, legyetek nagyon büszkék magatokra, a családotokra, a szüleitekre, a nagyszüleitekre. Legyetek büszkék a csodálatos településeitekre, a hazátokra. Ne azt kérdezzétek, hogy a hazátok mit tehet értetek, hanem hogy ti mit tehetnek a hazátokért. És örüljetek neki, hogy ti jelenleg 2025-ben a történelem főutcáján jártok. Nem minden generációnak adatik meg az a lehetőség, hogy alakíthatja a hazája, Európa és a világ sorsát. Nektek megadatik. És legyetek bátrak és büszkék, és mindig az járna a fejetekben, ha valami nehéz. Mert ez is nehéz lesz, amit mi csinálunk. Hogy 10, 20, 30, 40 év múlva lesznek a gyerekeitek és az unokáitok, akik ha visszanéznek ide 2025-re, azt fogják mondani, hogy bajban volt a hazánk.
hogy tönkretették, szétlopták, lerabolták 3000 oligarcha és politikus bűnöző. De ott voltak az én szüleim, a nagyszüleim, azok a boldog, bátor építők, akik a semmiből egy teljesen más világot teremtettek. És ami a legfontosabb, azt fogják átok mondani, hogy ti voltatok azok, akik megcselekedték, amit megkövetelt a haza. Úgyhogy gyertek velünk, segítsetek a hazátoknak, segítsetek a szüleiteknek és a nagyszüleiteknek. Köszönöm, hogy itt vagytok, hogy velünk vagytok, és követetesen átszítottak a reményéteket. Hadd jelentsem be itt Egerben, a Tiszapárt székhelyén, hogy még másfél napja sem indult el a Nemzet Hangja nevű népszavazás 12+1 valódi kérdéssel, és már is több mint 150 000 ember honfitásunk szavazott, online személyesen, álladat a Nógrád-megyében kezdtük Keresztben jöttünk, holnap már Baján leszünk, és ígérem nektek, hogy én személy szerint mind a 106 egyéni választókerületbe eljutok április 11-éig József Attila születésnapjáig. És szeretném itt megköszönni annak a több mint 10 000 önkéntesünknek a munkáját, aki segít elérni azt, hogy mindenhova eljussunk, hogy minden magyar emberhez eljussunk, hogy mind a 3155 magyar településen ott lehessünk, és megkérdeztessük az embereket, a honfitársainkat, pártállásra való tekintet nélkül, hogy milyen országot, milyen hazát szeretnének velünk közösen építeni az Orbán-Gyurcsány rendszer lezárása. Ezután a dicstelen 2 évtized után. Köszönöm nektek, önkéntesek, hálásan köszönöm, nélkületek sehol nem tartanánk, de itt biztos, hogy nem. Hálásan köszönöm. A mi kérdéseink elhallgattak a tükrögők. Így fogyott az elem? Mosolyogjatok, mert hát ha a pártközpontban idegrendelt csinoknyikok, janicsárok, himpellélek szeretnének jó fotókat készíteni mindenki. Mosolyogni, és legyen derűs. Innen is üzenem a hatalomnak, hogy bármit is tesznek, bármilyen provokációt követnek el. Ilyennek nem ülünk föl. Nem fogunk támadni, és békések maradunk. Határozottak, de békések. Ma már mindenki tudja, talán 60 pusztán innen, és az zebrákon túl, hogy vége van, eltársak. 12+1 valódi kérdésben lehet elmondani a véleményét a magyar embereknek. Elszoktunk egy kicsit ettől, hiszen hozzászoktattak minket a úgynevezett nemzeti konzultációkhoz, amikor olyan kérdéseket tesznek fel, amit még egy bekötött szemű kismajom is meg tud háttal válaszolni, de még egy fideszes országgyűlési képviselő is. Na, ez most nem olyan. Itt kérdezünk benneteket megélhetési kérdésekben, adókérdésekben, nyugdíjasokat érintő kérdésekben, az egészségügyről, az oktatásról, alkotmányos kérdésekről, és valóban hazánk uniós és NATO tagságáról. Azt hiszem, hogy megérdemlik a magyar emberek, hogy ne oktrojáltan kövesse el a hatalom a döntéseit, mint annó a Habsburgok. Mert mi nem Habsburgok vagyunk, nem Hajnaók, és nem is Döbrövi, hanem a Ludas-Matyik hazája, a Széchenyik, a Kossuthok, a Görgeik, és minden jó akaratú magyar Ludas-Matyi hazája. Mi valódi kérdéseket szeretnénk feltenni, és azt szeretnénk, hogyha, ahogy mondtam, valóban a nemzet hangja lenne, ami kijön. Hiszen ez lesz a következő Tisza, vagy magyar, vagy bárhogyan kormány alappillére. Szeretnénk nemzeti minimumokat, amit senki nem kérdőjelezhet meg. Még egy aljas, hazug, hazaáruló propagandista sem. Még Egerben sem, és sehol sem. Szeretnénk egy békés országot, ahol egy irányba tudunk menni. Hiszen amikor bajban volt a hazánk, több mint 1000 év alatt oly sokszor, akkor a magyarok összefogtak, pártállásra való tekintet nélkül. Mindegy volt, hogy ki jobboldali,
baloldali, ki keresztény, ki ateista, ki családos, ki egyedülálló, ki az, aki egy gyereket nevel, ki az, aki több gyereket nevel, ki az, aki vidéki vagy budapesti, és egy irányba húztak a magyar emberek, és most bajban van a hazánk. Ez a hatalom, ez az aljas, korrupt, mindent leuraló, szétszedő, ellopó, elhordó hatalom az unió legszegényebb és legkorruptabb országává tette a hazánkat. Ott tartunk, hogy szisztematikusan leépítették a magyar állami egészségügyet, hogy sorra zárnak be a vidéki kórházak osztályai, hogy 40 000 ápoló hiányzik, hogy több ezer szakorvos hiányzik, hogy Nyíregyházáról Debrecenbe kell vinni a gyerekeket, hogy Orosházáról le kell menni, közel 150 kilométerre, ha valaki szülni akar. Egészen elképesztő módon silányították a magyar egészségügyi ellátás színvonalát. A Magyar Orvosi Kamara álláspontja szerint 60 000 olyan haláleset történik évente, amely megelőzhető lenne minőségi egészségügyi ellátással. Minden harmadik magyar férfi meghal a 65. születésnapja előtt. És ezekben a családokban az unokák nagyapa vagy akár nagyszülők nélkül nőnek fel. És ugye senkinek nem kell elmondanom, hogy mit ad a nagyapai szeretet, a humor, a tapasztalat, a bölcsesség, mit adhat. És rengeteg család, rengeteg unok esik el ettől. És arról ne is beszéljünk, hogy hány olyan egri család van, hevesi család, vagy akár bármelyik vidéki család, ahol a családtagok egy része kint van Nyugat-Európában. Sok százezer, majdnem 1 millió honfitársunk keresi a boldogulást kint. Mert az Orbáni megélhetési válság, az Orbáni inflációról el kellett menekülnie. Mi mindent szeretnénk megtenni, hogy ezek a magyarok, ezek a tapasztalt, nyelveket beszélő, bátor, sikeres, egzisztenciát épített magyarok minél nagyobb számban hazajöhessenek, a családok egyesülhessenek, hogy az unokák nagyszülők nélkül nőjenek föl, és a nagyszülők megérdemelt nyugdíj mellett, minőségi egészségügyi ellátás mellett az unokáikkal tölthessék az időskorukat. De ehhez dolgozni kell. És ennek az egyik lépése ez a népszavazás, hogy kapjunk egy felhatalmazást. Én mindenkit arra biztatok, hogyha itt most beszélgetünk, utána szavazzon, amíg nem tette meg. Akár itt a pultoknál, köszönöm az önkénteseknek, akár online, egy egyszerű, kétfaktoros azonosítás után. Mindent megtesz a hatalom, hogy elhallgattassa a magyarokat, hogy ne legyen egy sikeres. Tehát tudjuk, hogy az lesz. Mert a tavasz, a változást, a tisztát és a fiatalságot soha nem lehetett megállítani a világtörténelemben. És tisztelt Zebra Idomár úr, Felcsúti maradja, most sem fog sikerülni üzeni minden. Mindent elkövet a hatalom. Tegnap pont itt nálatok történt az, hogy 2 önkéntesünket egy valószínűleg részeg, szimpatikus kormánypárti szimpatizáns megtámadta, a pultjukat felborította, a laptop összetört, őket pedig ököllel próbálta megütni innen is. Köszönöm és hálás vagyok a türelmükért és a higgadtságukért, hogy kezeljük ezt a helyzetet. Velük vagyunk, és minden támogatást reméljük, hogy ilyen ellenkezést szembenézni, és innen az Egi Vár faltól nem messze üzenem a nem olyan bátor brüsszeli utcai harcosnak, hogy hívja vissza a csahosait, a láncos kutyáit az utcákon. Ne keltsen több gyűlöletet. Nem erre van szüksége hazának. Tudjon elmenni, emelkővel távozni x évtized után a hatalomból. Megpróbálta, nem sikerült. A történelem majd ítélkezik fölötte, vagy az igazságszolgáltatás, mert ugye indul az Út a börtönbe program. Mindent bevetnek, nem csak fizikai erőszakot, nem csak túlterheléses támadást, nem csak botokat, trollokat, propagandistákat, hanem vannak olyan polgármesterek, akik kiküldik a köztereseket, hogy büntessék meg a Tisza önkénteseit, mert kimerik kérni az emberek véleményét politikai kérdésekben. Innen is üzenem Sopron, a szebb napokat látott Sopron, Fideszes urának, a széplegű Farkas Cipriánnak, hogy el a kezekkel,
az önkéntesektől, elak ezekkel a civilektől, elak ezekkel a soproni óvónőktől. Szeretném a büntető eljárás és a BTK-t idézni Farkas Cipriánnak, aki egy olyan rendezvény, amelyet a rendőrség tudomásul vett, márpedig ezek bejelentett rendezvények, és a rendőrség tudomásul vette őket, megakadályoz, megzavar, az bűncselekményt követ el. Úgyhogy óvatosan, polgármester úr, elak ezekkel a civilektől, elak ezekkel a bátor magyar emberektől, mert nem kevesen vagyunk mi, hanem sok millióan, és nehogy ott teremünk újra Sopronban. De a polgármester úr nagyon ráér, ugyanis volt egy tüntetés azzal ellen, hogy bezárja éppen az óvodákat. Ugye a családbarát kormány elvonja szolidaritási adó néven a 100 milliókat Soprontól, ahogy Egertől és minden nagy településtől, egyébként többi 800 településtől, ezért Sopron elkezdte bezárni az óvodákat. Egy olyan óvodát is zár alá akarnak tenni, ahol 2 hete cserélték ki a fűtést. 1 hónapja az összes nyílászárók. Majd most leírják, hogy egyébként tehát rossz állapotban van, úgyhogy bezárják. És hogy nem, a bátor soproni édesanyák és nagymamák ezt nem fogadták el, hanem kimentek és tüntettek a gyönyörű soproni főtéren, és még azt is elkövették, hogy krétával rajzoltak a főtér gyönyörű köveinek. És másnap kaptak egy 250 000 forintos csekket Farkas Cipriántól, a Böllérből lett polgármestertől. Hát innen is üzenem én, polgármester úr, hogy én kifizetem ezt a 250 000-et, de a legszebb rajzokat kérem bekeretezve az aszfalton az irodába holnap. Köszönöm szépen! Nem lesz egyszerű egy hegymenet, egy maraton, de mi tudjuk, hogy ez is csak egy felkészülés. Veletek közösen, a jó érzésű, hazaszerető magyar emberek millióival, hogy egy másfajta kormányzás legyen, hogy ez ne csak egy kormányváltás legyen, hanem egy rendszerváltás, módszerváltás, hívja ki, hogy akarja. Hogy nem az emberek nélkül, nem az emberek feje fölött fogjuk, szeretnénk meghozni a döntéseket, hanem végre egyszer közösen. És azért fogunk veletek együtt dolgozni, egriekkel, hevesiekkel és minden magyar emberrel. Itt a Kárpát-medencében, de szerte a nagyvilágon. Hogy ez a hely végre egyszer ne a be nem váltott ígéretek földje legyen, hanem végre egy olyan ország, amelyet az őseink, a nagyszüleink, a dédszüleink, az ügyszüleink adták a szabadságukat, a vérüket és az életüket. Egy élhető, egy boldog, egy szerethető és egy emberséges Magyarország. Mert leginkább ez hiányzik ma ebből a korrupt, levitézett hatalomból, az emberség. És innen is üzenem nekik, hogy nem hagyjuk, hogy összeugrasztatok minket. Mi várunk mindenkit. Mi minden magyar embert képviselni fogunk. A Fidesz szavazókat, ha még vannak ilyenek, a más ellenzéki pártokat szavazókat, ha még vannak ilyenek, a párton kívülieket, a bizonytalanokat, és együtt fogunk dolgozni minden önkormányzattal, a fideszesekkel is, az ellenzékiekkel is, és a függetlenekkel is. Úgyhogy én arra hívok minden önkormányzati dolgozót, minden képviselőt, minden polgármestert, hogy támogassa ezt a népszavazási kezdeményezést, és különösen azt a kérdést, ahol azt kérdezzük, hogy egyetérte ön azzal, hogy a kormány visszaadja az önkormányzatok hatásköreit, illetékességét és forrásait az egészségügy, az oktatás és a szociális ügyek terén. Lehet szavazni, polgármester úr, lehet szavazni képviselő asszonyok és hölgyek, hogy bele lehet nézni az egriek szemébe és azt mondani, hogy ti nem akarjátok visszavenni. Ti nem akartok segíteni az egrieknél, a rendelőintézeteknél, a óvodáknál, a bölcsödéknél és a szociális intézményeknél. Szerintem a magyar emberek többsége egyetért azzal, hogy a döntéseket mindig az emberekhez legközelebb kell meghozni. Ha nektek valami panaszotok van az egészségügyi ellátásra, az oktatás színvonalára, vagy a szociális ellátásra, akkor tudjatok oda menni a polgármesterhez, vagy a helyi képviselőhöz, hogy intézkedjen, hogy nincs WC papír, hogy nincs fertőtlenítőszer a kórházban, vagy az itt rendelőintézet a Semmelweis Ignác hazájában, vagy nincs tanár Klebersberg Kuno hazájában,
hogy ott hagyják a tanárok, hogy ott hagyják 5-ben, 6-ban az osztályokat az osztályfőnökök, ahogy az én középső gyerekem osztályfőnöke 20 év tanítás után elment ételfutárnak, mert nem tudta eltartani a 3 gyerekét. Nincs ez rendben. Ideje végre rendezni közös dolgainkat. Úgyhogy én nagyon hálás vagyok nektek, ha ki tudjátok tölteni, válaszolni tudtok ezekre a kérdésekre, és a hírét tudjátok vinni ennek. Nélkületek nem fog menni ez a hegyvelet, de veletek viszont a Tisza-szigetekkel, a Tisza önkénteseivel, a szimpatizánsokkal, a bátor egri magyar hölgyekkel, fiatalokkal és tapasztalatlan és szép urakkal menni fog. Soha ne keseredjetek, soha ne keseredjetek, és mindig legyen ott bennetek, hogy egy hazánk van mindenkinek, a legkisebb településen élőknek is, és a budapestieknek, és ugyanez a hazánk. És ne hagyjuk azt, hogy megosztanak minket, hogy egymásnak ugrasszanak minket. Fiatalok, segítsetek eljuttatni az igazság hangját a legkisebb településekre. És segítsetek, menjetek el a nagyszülőkhöz, nézzetek közösen videókat, programozzátok át a tévét, köztévé, hívtévé, TV2, megyei lapot, ilyesmi ezeket anyagoljuk, és mutassátok meg a valóságot. Mondjátok el nekik, hogy hazudik a propaganda. A Tisza nem elveszi a 13. havi nyugdíjat, hanem valós támogatást ad a nyugdíjasoknak. Emellett bevezetjük, ha a magyar emberek is így akarják, a szépkártyát 200 000 forinttal, amit egészségügyre, gyógyszerre, élelmiszerre és pihenésre lehet költeni. És valós nyugdíjrendezést hirdetünk. Mert az nem járja, hogy Éva nénetővel találkoztam Salgótarjánban. 35 év ápolói munka után a Nógrád megyei kórházban rokkantál állva jelenleg 72 000 forintot kap a kormánykör a hozzájától, és ebből kéne megélnie. Nem jut naponta 1000 forint számára ételre. És hogy nincs egyedül, 1 millió ilyen nyugdíjas honfitársunk van, aki a létminimum alatt él. Nem áfa visszatérítés, nem rogánkártyát, nem alamizsnát kell az idős honfitársainak ajánlani, hanem valódi adócsökkentés, áfacsökkentés, azonnali nyugdíj változtatás, kiegészítés most. Ugye a törvény szerint novemberben járunk. Mert hogy szándékosan adótervezték az inflációt. Arról beszéltek, hogy a 3,2% lesz az infláció. Azt mondták, hogy nagyon ütötték októberben. Úgy ütötték az inflációt, hogy januárban és februárban Európában Magyarországon volt a legmagasabb az élelmiszer drágulás. És sajnos márciusban is Magyarországon lesz. Vannak olyan termékek, ahol 30%-kal emelkedtek az árak. De most itt az újabb FAU-2, a csodafegyver, az ÁV és TOP. Mindig köszönhetünk az ÁV és TOP-nak. Már most árhiányban több termékből a boltokban, és az kereskedő, amikor csökken, az felemeli a többi terméknél, és a hihetünk az előrejelzésnek, pusztít ki fog hiányozni. A tojás, miniszterelnök úr, nem az ezratát, hanem a tojás. Igen. Úgyhogy én azt javaslom a felszíni maradjának, románkártyát megérdestek nyugdíjasokra, ne hagyjuk vele a csillagokat is az égről. Volt 15 éves miniszterelnök úr. Tetszettek volna vele élni, vagy forradalmat csinálni, hogy szokták mondani. Hát ez jött ki, ez a szép 60 pusztai uradalmi birtok 13 milliárdért, 30 millió forintos előnevet pákkal, elmélkedő sétányjal, egy csodálatos tóval, gyönyörű medencékkel, 3 hűtőházzal, természetesen a 285 papának és mamának a kétször összehúzték a lecsó, és egy zsebbecsordával. A miniszterelnök azt mondta tegnap, azt hiszem, hogy vicces, ezt mondták az amerikai kampánytanácsadói, akiket milliárdért alkalmaz, hogy amikor baj van, amikor egy Magyar Péter videó 1 millió emberhez, akkor el kell viccelni a dolgokat, mert ez bejött Magyar Péternek, amikor az egyik szervét mutogatnak a TV2-ben. De nem mindenkinek áll, ez jól miniszterelnök. De amikor én azt találja mondani, arról kérdezze a magyar embereket, hogy mi legyen az Erdogan ember. Ez nagyon vicces. Lehet például közpénzecske, szabrás, de önnek nem, a csorda mellé nem még egy zebrát kellene örökbe fogadnia, hanem segítenie kéne sok millió magyar nyugdíjas. Meg úgy beteg gyerekeket nevelő családokban.
egyedülálló szülőket, társadalmunkat, vagy a magánzsákat, fiatalhazzákat. De ha már mindegyiket nem tudja, vagy nem akarja, akkor a havi 7,2 milliós fizetéséből, ugye 750 000 forintra emelte a havi fizetését, a legális jövedelmét a miniszterelnök, 20-szor annyival, mint amit egy nyugdíjasnak adott január 1-én, akkor legalább egy nyugdíjas támogasson. Akkor ne zebratálta költse, vagy ne legyen milliárdos, vagy 100 milliárdos. És tudom, hogy ők nem tudják, hogy mi az, hogy egyik napról a másikra élni. De sajnos rengeteg ilyen honfitársunk van, idős és fiatal. Ön nem járt valószínűleg nagyon régóta, vagy sohasem, Etesen, Nagybátoron, Csenyékén, Tiszalucon, Tiszapólódon, ahol mi jártunk, ahol eljutottunk a Mennyből az Angyal jótékonysági akció keretében. De ez is Magyarország arca, miniszterelnök úr. És én hálás vagyok minden tiszásnak, minden önkéntesnek, Tiszasziget-tagnak, hogy az átmeneti jótékonysági akció keretében a tűzifaosztásnál januárban meg tudtuk mutatni hazánknak és minden magyar embernek Magyarország szebbik arcát. És reméljük, hogy a fideszesekhez is eljut, hogy nem gyűlöletet kell kelteni, nem erőszakot kell alkalmazni, hanem össze kell fogni. Össze kell fogni. És én nagyon örülök, miniszterelnök úr, hogy önök az én vagyonomra kíváncsiak. Az én életem egy nyitott könyv. Én többet megtudtam önöktől magamról, mint amit valaha el tudtam volna. Elmondtam, hogy 25 év diplomataság, ügyvédség. A házam, a társam, minden is üdvözlöm, és jó egészséget kívánok, főleg a magánegészségügyi beruházásaihoz, amit több 10 milliárd állami támogatással valósít meg. Ilyen kérdésünk is van a népszavazásban. És van egy 7 éves Volvo, örülök, hogy ezt elmondtam, mert rengeteg Volvo barát magyar van, azóta sokan írnak, hogy ezután most már tényleg a Tiszára szavaznak. És van még egy piáníró is, miniszterek, nem tudom, tudja mi az, így kellett egy pötyögni, a gyerekeink szokták tenni, és van 5 testvérem. A baj az, hogy 2 egy ismerősöm festett, de ettől még lehet persze értékes, és én nagyon szeretem. Ez az én vagyonom. Sőt, a teljes vagyonom, a teljes családomnak a vagyonnyilatkozata nyilvános lesz. A gyerekeimnek van 200 000 forint babakötvénye, innen is köszönik az államnak és Orbán Viktornak. Ezen kívül az összes családtagon vagyonbevallása nyilvános lesz. Miniszterelnök úr, ne legyen gyáva, hagyjuk abba a magyar emberek hülyének nézését, egymás szemébe hazudozást, ön is hozza nyilvánosságra a kedves családja, az édesapja, az édesanyja, a gyerekei, a bejei, és nem tudom még milyen, az egész perekút vagyonbevallását. Lássanak tisztán a magyarok, hogy Magyar Péter 7 éves korolja nagyon probléma. Ez a társadalom, ez a milliárd, hogy tudod elmondtak, és évig tudod. Kérlek benneteket, hogy szavazzatok, hogy tartsatok ki, legyetek derűsek, nyugodtak, és hadd fejezzem be azzal, amit már sokszor elmondtuk, de szerintem fontos, hogy innen is hallják Eger városából, az egri Várberről, hogy bármit is tesznek, bárhogyan ármánykodnak, hazudoznak, fenyegetnek, nem félünk, hanem magyar emberek, jó érzésű magyar emberek millióival, ha tetszik, hanem lépésről lépésre, téglára, téglára, visszavesszük a hazánkat, és közösen építünk egy élhető, egy őszinte, egy valóban biztonságos, békés, európai és emberséges Magyarországot. Tartsa legyen! Azt üzente, elfogyott a regimentje, ami egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Esítessük a rigára, Kossuth Lajos kalapjára,
16.